Jó estét, kedves nézők! Már egy kicsit féltem, hogy késve érkeznek, mert a jugoszláv játékvezető már csípjába is fújt, pedig hol van még 7 óra, vagy 2 perc van hátra. Fehér-feketében természetesen az ír ellenfél, a Dundalk csapata, és formatervezet, hogy úgy mondjam, mezben vörös, fekete, fehér, minden van benne, a Honvéd. Az összeállításokat ám menet közben, Csábinál a labda, Plókai. Pisont, aki fölépült, és újra ott van az együttesben, Marozsán a 7-es. 5 középpályással játszik a Honvéd. Elől Negrao, az új román csatár, és Vince. Éppen ő emeli át a labdát, aztán Kohl szerel, Shelley-től kerül hátra még egy labda, és Meki. Pisont. Szabadrugás. Ez az ír csapat, mint hogyha a testőrség csapata lenne, annyi egyformán hosszú emberből áll. Talán még a 8-as McEvoy a legalacsonyabb, de ő is mondjuk olyan Marozsán magasság. Pisont, Vince a labda útja. Pisont. Pilu, halljuk Marozsán, Pilu azonban belövi. Murphyről kerül ki a labda. Csábi dob. Jól is jön be, hát ott fejjel nehéz lesz, de talán lehet. Még mindig itt van, ez az Negrao, fordulásból, kapásból, találat érte. Találat érte, mert lenn is marad Petreng, és a játékvezető azonnal észreveszi, nem hiába, maga is első osztályú futballista volt. Zdravko Jokic az OFK Beográd csapatában játszott. Negraut érte a találat, nézzük meg, hogy is esett a dolog. Amikor félfordulattal, igen, belemegy bizony térdével a gyomra tájékára. Szerencsére azonban nincs nagyobb baj. Nagyon dicsértem Ezei György a mérkőzés előtt Negraut. Jól képzett, mondta, nagyon erélyes, jó csatár. Egy kicsit erőllétileg kell még elérni a többiek színvonalát. Honvéd szabadrugás. Csehi teszi le, Marozsán, Vince. Vince még, jó a beadás, Marozsán, elengedni nem volt rossz. Csábi. Pisont, most már hátrafele megy a dolog. Pisont! Na most egy jó beadás. 10, Pilu! Minden esetre parázs jelenet volt, gól is lehetett volna akár. Plókai, Vince teszi tovább, Kovács Ervin, jobbra fordít, Csábié, hosszan szöktette magát, de még ott a labda. Marozsán, Kovács Ervin, ez rövid lesz, igen, de még mindig megvan, Csehi visszalopja McNulty-tól. Csábi. Bérci lövi. O'Neill. 34 esztendős az írek kapusa. És mint ahogy meg is írták róla a lapok, már minden szinten volt válogatott, csak a nagy csapatban nem tudott bekerülni, és már alig fog. Hű maradt hazájához, nem ment az angol ligába játszani, és az ír liga az bizonyan harmadosztályú színvonalú az angol futball liga rendszeréhez képest. Gulyás kapja és indít.
5. perc, első félidő. 0-0, Marozsán, Csepregi. Bérci. Csepregi, Lókai. Negrau. Hopp, ma ment volna, nem számíthatott rá, hogy a bal hátvéd, Shelley, úgy hív, ugyanaz a vezetékneve, mint a költőnek, ugyanúgy is írja. Eviston, a 9-es, Pisont lopta el, Marozsáné, jó, Negrautól pattan kicsit túl messzire a labda. McEvoy. Shelley. Lókai előz. Írbedobás. Shelley. Eviston. Shelley újfent. Eviston. És őt szereli. Kovács Ervin túl hosszan. Lawless. Azt hittem rálövi. Nem is rossz. Ballal tette rá a labdát, Meki a jobb hátvéd, és rohan már is vissza. Bérci indítja Csepregit a labdával, Pisonté, Csábi, Marozsán, Csepregi, Mince felé száll az átadás. Shelley. Lawless előzi meg Lókai, talán ki sem egy, Csábi elcsípi, és megoldja. 6 perce folyik a játék. 0-0. Bérci hozza fel. Csepregi. Pisont. Még szerencsé, hogy ott van Csábi. Marozsán. Negrau nem tudta lekezelni. És visszavette, nagyon jól, Kovács Ervin, lövés! Negrau kaparta ki a helyzetet. Nem is volt rossz, Ervin betört, aztán talán helyezettebben jobb lett volna. Shelley. Hanrahan fejelte tovább, Kovács Ervinig jut, Lókai van középütt, ő lódul meg. Csehi volt játékban, Lókai. Marozsán van itt teljesen egyedül a jobb szélen, ha eljuttatnák hozzá a labdát. Lókai tör előre, középütt nehezebb lesz, de még lehet. Negrau rontotta el a kényszerítőzést. Hanrahan továbbít, McNulty. Már Bércié. Csehi, ó, ezt rosszul csinálta Csehi. Az ellenfelet indította el vele. Könnyen szerelik. Egyedül volt elől Hanrahan, a 6-os. 8. perc, első félidő, 0-0. Kicsit kemény volt, mutatja a játékvezető, hogy előnyszabályt alkalmaz. Csábi. Marozsánnal próbálnak váltani. Írbedobás. Az írpad. Törló Fannar volt látható. A menedzser.
Szép továbbítás, de bár belefújt a játékvezető, kiemelte az oldalvonalon a labdát az ír játékos, és onnan húzta vissza. Csábi dob. Vince lopja el, Kovács Ervin Pisont, Bérci játékba hozható. Nagyon betömörülnek az írek. Abszolút semmi más nem foglalkoztatja őket, csak hogy elszabadítsák a labdát a kaputól, a kapujuk előteréből. Ez jó indítás! Ide nagyon jó! Vince! Negrau! Na! Lövés, Marozsán, lőj! Ott hagyják a labdát, a játékvezető partjelző belejelzett, itt az ismétlés egyébként. Hát ezt elpuskázta Marozsán, pedig ő aztán igaz, hogy állított labdából híres lövő, ez meg pattant egyet, tehát gólhelyzet volt, akárhogy vesszük. 11 perc, 12 másodperc telt el. Marozsán, Negrau, Pisont unja meg. Jól mozognak, frissen harapnak a piros-feketék, vagy fehérek. 3 színhad szerepel. Csak a gól hibázik még. Remélem még. Eviston. Csábi szerel, ír bedobás. Mezei György a háttérben szemlélődik. Mert Seri várakozik, elég lassan. Valahol el kéne dobni. Már bele is fújt Jokic. Csodálkozik kicsit a bal hátvéd, náluk talán nem szokás, pedig ez már szabályban van. Negrau, tedd tovább! Trükközik 2-3-at, aztán Pisont, Csepregi. Megint Vince indul, de jól, milyen jó ütembe kapta. A beadás volt gyenge. Koll, aki fejelte, az rúgta is fel a magasba a gyertyát. Ott van még, ott van még, ott van még. Kovács Ervin, aztán Meki, aztán Bérci, Pisont elől elrúgják, Csepregi. Kovács Ervin, le kéne már venni a fűre. Föl is hördül a közönség. Vince hátán fölmászik Koll, akit úgy írnak Col, és meglehetősen colos valóban. 190 fölötti méretű a középső védő. Vince tette átra, Bércitől kerül balra. Újra Vince, jó a kényszerítőzés! Csehi küldi be, nem jól. Jól lesz, vágja ki. Újra a Honvéd. McNulty. Meki. És már nem az övé. Na, előre lovagolt, féltem elveszi tőle a bíró. Negrau próbálkozik, újabb bedobás. Csehi. Vince. Bérci. Bérci vezetgeti. Csehié. Jól fordul, másik oldalra kéne vágni. Nem látja, hogy Csábi beindult. Marozsán is játékba hozható még. Csábival vált Pisont. Már nem tudnak mit kezdeni vele. Jönnek hátra. Elől kevés a mozgás. Csepregi. Bérci szépen vette maga elé. Még jó lehet, Negrau.
ügyes, Pisont levágódik és szöglet. Pisont megy ki elvégezni a szögletrugást, 15 perc, 5 másodperc telt el a sípszó óta, már a mérkőzés kezdetét jelző sípszó óta, Pisont Vince váltás, újra Pisont. Na most egy jó lövés, ez az! Na végre, Lókai volt. Jó, nagyon jó lett volna. 0-0, 16. perc, újabb szöglet, Vincéjé, McNeil. Szél támogatja a Honvédot, nem is gyenge szél, úgyhogy indokolt a távolról lövés is. Kovács Ervin szerencséje volt, visszakapta Pisont, Csábi, Marozsán, Bérci, Lókai, Kovács, Csepregi jön át, Lókai, Pisont, Bérci újra, kényszerítőzés, rosszul, gyenge volt a labda, Lókai tör előre, Negraut lökik föl, Szólnak, pontosabban Kolnak szól a játékvezető, hogy nem megy, ez kérem. 30 méterre van cirka a kaputól az eset. Marozsán és Vince vállalkozna a dologra. Jokic hátra viszi a sörfalat, ha az hajlandó lesz rá. És Marozsán. Ott valaki elájul. Pisont kap egy lökést, és szöglet. Inkább azt mondja, nem szelídítgetem, hát ha nem hajlandó az a labda. Vince jön a szögletrugáshoz. 18. perc, 0-0, Pisont, Vince várná vissza a labdát, Pisont. Bérci indul, lódul, balra, Csehi, nem Csehi az, bocsánat, Lókai. Neki, Henrehen. Na mi lesz ebből? Azt hittem, ott felejtik a labdát a sarokban, de még mindig az íreké. Marozsán. Most kéne gyorsan elindulni, míg elől vannak. Negrau. Csepregi, Pisont. Csábi. Marozsán. Jó Vincének, nem lesz. Olyan tömöröd belül a védekező fal, hogy lábbal, fejjel egyaránt könnyű dolguk van, méterenként található egy-egy fehérmezes, mind ott van. Elől egyedül Henrehen pillanatnyilag. Csehi megy érte. Így lesz jó. Bérci lövi rá! Azért már a kapuvonal magasságában volt ez 3 méterre is. 20. perc. Ezek szerint érintett is valakit, mert szöglet, Pisonttal játszik össze Vince. Itt a lehetőség, nem? Csehi belül a 16-oson. Lókai lövi. Ez nagyon jó lövés volt. McNeil lassan nagyját teszik a Honvéd játékosai. Nagy alsó sarkos lövést védett. Jól látta Csehi, hogy a legegyszerűbb az lesz, hogyha hátra szolgáltatja a labdát.
Kovács Ervin, Pisont, már támadják is, így is jó, valakinek kéne érte jönni, de nem a fehéreknek. Pisont, Marozsánnak, ezt kicsit meredek, kicsit nagyon. Szóval nincs gól, pedig a 21. percet kezdtük meg, és most már aktuális lassan. Csábi fejelt, aztán Kovács Ervin, Pisont, és újra Csábi, Marozsáné. Jó a perdítés, Erik Pisont, na most vagy soha. Jó is a beadás, de megint ott van egy fiú. Freddy, a bal szélső, hát igaz, hogy csak baloldali középpályás inkább. Mindenki ott van közülük, Hanrahant tolták előre, de ez is csak a látszat, és a térfél közepén van már, mint a saját térfelük közepén. Viktóriázás ez lényegében. Ha még van, aki nem tudja, ugye az, amikor az egyik csapat csak védekezik, a másik támad csupán. Löktek, igaz, jó bíró. Vince jól látta, nagyon jól fordít Csehinek. Csehi húzza meg a baloldalt, és most kéne a segítség Bércitől. Bérci, Pisont, 40 méterre még, Kovács Ervin lövőhelyzetben. Ezt nem kellett, valahogy visszakapja. Most ki Marozsánnak, nincs más lehetőség. Elhúzta lábát, igen a végül. A csel jó volt, és egy finom gáncsal oldották meg. Csehi, Pisont és Vince egyaránt vállalkozó kedvet mutat. Úgy látom, Csehit engedik, de belül csak ketten vannak, nem sok értelme. Így lesz jó! Így lesz jó! És visszapattan a belső kapufáról. Irányt változtatott a sorfalon a labda, és a kapufa belső lapjáról pattant kifelé, ami elég ritka, közben egy írjátékos lenn maradt. Őt kell ápolni, és jönnek be, rögtön kettő fölpattan, itt van másik irányból is. Igen, hát itt nem volt mit tenni, a 2-es számú játékos az, ha jól látom, aki meghúzódott az esetnél. Nem bántották, de nagy terpesztéstől Dave McKay. ...23 perc, 16 másodpercet mutat ebben a pillanatban, már 23-20 az óra, amikor egy újabb Honvéd szöglet, ki tudja hanyadik. Negrao fordult rá, de egy kicsit mögé jött a labda, így, mint egy fél fordulattal már csak fölé tudta fejelni. Nem hiszem, hogy valami egetrengető nagy csodát mondanék, azt mondom, hogy nincs egy súlycsoportban a két csapat, és mégis a mérkőzés negyede eltelt gól nélkül. Hanrahan. Újra a Honvéd jöhet. Csehi teszi balra. Plókai. Plókai. Csehit kimegy. Ezek a fiúk se varázslók még mind. Csehi kapta vissza. Indítás Negraónak. Szabálytalanhoz jut hozzá. Közönség fölhördül. Pedig hát lábbal együtt kanyarította vissza a labdát maga felé.
román fiú. Ez a McNeil kapuja mögötti sarok, a Honvéd szurkolók, a Honvéd közép gyülekezik ott. Csehi fejeli tovább, még van lehetőség Vincének. Pisont. Jó a visszaadás, Kovács Ervin, egyből járatják a labdát, Marozsán húz befelé. Pisont, Marozsán, kényszerítő. Vince elvétette, Pisont azonban rettenetes lendülettel tört be. Csábi kéri el, nagyot kíván dobni be. 4-en a 16-oson belül a honvédesek, 7-en a fehérmezesek. Így lehet nem. Elkiabáltam. Későn mozdult rá egyrészt Csehi. Huszonhatodik perc, 0-0. Érci elől fejelik tovább. Hanrahan, ez az egy szál előre tolt játékos. McNulty. Csábi rossz helyre, bosszankodnak is. Brady. Neki. Csepregi. Marozsán. Kibújik a védők mögül, sokkal gyorsabbak a Honvéd játékosai. Vince. Ez rossz. Igaz, hogy Negrao sem nagyon mozdult rá. Elcsúszik a skót, vagy ír, bocsánat. Lókai fejjel, nem volt szabálytalanság. Csepregié, Bérci kapja. Negrao. Csábi, Marozsán. Alá pöckölt, Negrao int, hogy jó van. Kovács Ervin fejel nagyot, Negrao jön érte, és lök. Seli és Negrao kakas viadala. Játékvető szól Negraonak, hogy tűrje be a mezét a nadrágba. Hanrahan küldi Bradynek, McNulty nagyon kéri és kapja. Elindul Meki a jobb oldalon, nagyon ügyesen, és milyen erélyesen. Csepregi. Bedobás. Hanrahan! Jó lesz, na ez ajándék, és itt van, tessék! McEvoy, a betyár mindenit megérdemelték. Könnyelműsködik a védelem. Kétszer egymás után idegenhez adják a labdát. Már itt is majdnem baj volt, ez pedig nem lehet. Hát egyszer nem, semmi nem indokolta. Befelé, középre, hátrahúzni. Hát ez nem hiányzott. De talán ébresztőt is jelent. Hát nem mondom, hogy nem játszott frissen a Honvéd, nem unatkoztunk, csak nem ment a góllövés sehogy sem. Ellökték Negraut, Koll. McEvoy góljával, tehát 1-0 arányban a Dundalk vezet. Vince, Pisont. Sajnos már nekifutásnál lehetett látni, hogy ez fölé is megy, meg mellé kanyarodik.
Most aztán megnézhetjük, hogy milyen az ír harci szellem, mert ezek a fiúk foggal, körömmel fognak küzdeni. Az biztos. Nem mintha eddig nem azt tették volna. Negrao próbálkozik. Még mindig itt a labda. Negrao szerzi vissza. Pisontot löki keményen. Marozsán, Negrao fordul be, jól továbbít. Egyelőre Kovács Ervinig jut. Bérci. És ott van Bérci, és ott a szöglet. Meki szögletre. Kerla O'Connor. Vince hosszabb. Kirúgás. Egyetlen kontratámadás, de az sem kellett volna, hogy bemenjen, mondom, ez a könnyelmű hátrahúzógastós. De azt a labdát lehetett volna venni, nem volt szorongatott helyzetben a védő. És aztán lehet kapaszkodni. McNulty. Nem lehet visszarántani sem. Csepregi. Lókai. Bérci. És nehezen jön át a labda. Hagyják is betömörülni őket. Be is tömörülnek rendesen. A gólszerző rúgja ki. Henrehen. Csábi. Na most kinek adjam? Kovács Ervin. Vissza. A gondolat is hiányzott most a játékból. Az elgondolás. Csepregi. Nézzük tovább. Talán valami mégiscsak. Vince. Vince. Mögé pattant, perdült a labda. Ilyenkor már a Görcs is békjózza, az akarás görcse a játékos sokszor. Henrehen. Csehi veheti le, McNulty, már sejtettem, erre vigye el, és a fehérek dobnak. Grandi teszi tovább, McNulty, de hogy elhúzta. Szöglet. A 33. perc, sőt most már a 34. kezdődött. 1-0 a Dundalk javára. Most kéne megindulni honvédesek. Negrao. Honvéd dobás. Bérci. Negrao. Csehi. Nem volt benn. Egyébként is szabadrúgást ítélt a játékvezető kapus támadásáért. Ezért. Kovács Ervin fejjel. Kész. Sárgát ad neki, ami jelentős botorság, mert Henrehen kapja. Igaz, a szabálykönyve szándékos kezezésről ezt írja, de mondjuk egy olyan esetben gondolom inkább szigorúbb az eljárás, azzal megakadályoz egy támadást. Tehát pont fordítva volt, egyszer nem érte el
Kovács Ervin, Negrao, Kovács Ervin, újra Negrao ugorhatna, Pisont rossz helyre, elbújt Vince, vissza lehet szerezni úgy. Bérci rosszul veszi le. Új labdát hozhatnak lassan, mert majdnem kirúgta meg ki a stadionból. Szűk 10 perc van hátra, mint tetszenek látni, és a Dundalk vezet. Pisont. Újabb dobás. Mondhatni, amerre állnak. Rúgják, de hát kivethet rájuk követ. Csehi. Föltartás. Újra kim van majdnem a stadionból a labda. Igen, kézzel is, lábbal is. Vince megy oda. Pisont is ott van, így aztán nagyon nehéz lesz, teljesen fölösleges volt ez a megoldás. Jön be a labda, rúgják kifelé, már is lehet dobni. Vince teszi vissza, újra az övé, Pisont kapja, Bérci, körömpassz, rossz kényszerítő, Marozsán, egy ideje nem is láttuk. Pisont, Negrao, rossz lövés. Erre onnan, gyere onnan. ...37 perce folyik a játék, 1-0-ás írvezetés, ráérős írek. Kovács Ervin fordul, Bérci, Csepregi újra Kovácstól. Pisont. Szabadrugás az íreknek jogosan. Bérci szabálytalankodott. Cole rúgja, ha majd rúgja. Pisonthoz került. Csepregi, Negrao, elől fejeli el Murphy. McAvoy, a gólszerző nyúlt hozzá. Lawless tette tovább. Csábi, Shelley. Lókai, le kéne venni valakinek már. Bérci. Lassú az akció, megint betömöríti az ellenfelet. Csehi indít. Kovács Ervin, Vince. Kirúgás. Lesz itt munka a második félidőre, ahogy nézem. Bérci fejelt, Csehitől Pisontig, Csábi, Kovács, minden középütt, Negrao, mintha Marozsán nem is lenne a pályán. Hanrahan szerelik, dobhat a Honvéd, gyorsan, kispestiek. Negrao kapja, Murphy mellette. Jó lesz, Marozsán tör be. Hosszan, szöglet, várható volt. A keresztező Cole hosszan tette maga elé Marozsán. Szöglet már számlálatlanul jönnek a szögletek.
Három szál írlegény lobogtatott zászlót a sarokban. Vince szöglete, Pisont engedi tovább, nincs ott senki megint. Brady. Csepregi igyekszik visszajuttatni. Meki. Lókai. Kovács Ervin, szép volt. Ez is jó lehet. Lókai elrontotta, jobbra indíthatta volna. Ehelyett maga próbálkozott. Csábi. Bum. Hát nem egy világverő ellenfél vezet itt 1-0-ra, úgyhogy a dolgot még ez is súlyosbítja némiképpen. Vince indul. Tehát ilyenkor már nagyon nehéz, mondom, a görcs, hogy gyerünk most már egyenlő, úgyhogy újabb szöglet. Fejjel nehéz lesz ott. Mérci, Negrao, Csábi, Marozsán még. Hoppá, kifelé kanyarodott a labda. Az a mulatságos, bár nagyon nem lehet mulatni rajta, hogy a Honvéd játszik egyfajta angol stílust, ívelik befelé a labdákat, ívelgetik, nem csak szögletből, hanem egyébként is, és ezzel nincs mit kezdeni. 4 méteres védőket lefejelni, mozogni kéne sokat, és sokkal fürgébbek a Honvéd játékosai. Még Nalti küldi be, itt van megint a gólhelyzet, még szerencsé, hogy beért a Csábi. A 43. perc, első félidő. 1-0 Dundalk javára. Lókai. Megint nincs mozgás. Középre be, rossz helyre tetejébe. Én nem is értem, már mi nem lehet a széleket foglalkoztatni. Pisont, ő is befele indul. Visszakapta, még ez a szerencse. Vincének a kezére pattan. Még mi történhet? Tóth Kálmán nem hisz a szemének. Meki. Dobhat. Nalti. Másfél perc van hátra a rendes játékidőből az első félidőben. Csábi jelentkezik, kéri, lassan már könyörgi, nem lát idáig talán a túlsó oldalról Bérci. McNeil jött ki óriási igyekezettel, még Lawless-t is elsodorta. Aztán eládigál, itt aki árulja a labdát. Hűha, Undorral dobja el, közvetett szabadrugás a 16-oson belülről. Hatan a sorfalban, nem most már heten a sorfalban. Hát nem megy olyan hátra ez a sorfal. Lókai, Csábi, mindent blokkolnak, várható volt. Honvéd bedobás.
Csehi. Bérci. Megint egy ívelt labda jött, természetesen fejen akadt el. Ezt se hiszem, hogy más fejelné el. McNeil utána is mehet. Túl a 45. percen, illetve a 46-on. Hallom, nincs kép a készülékeken. Ja, itt nincs kép. Ez nem volt fontos ezt közölni, hogy itt nincs kép. Én látom, és a közönség látja. Egy sárga cédula a 7-esnek, meg McNultynak. A 47. perc kezdődik már. Viszont újra visszakapja a lehetőséget. Szöglet. Marozsán lövésében nyúltak bele. Még elképzelhető, hogy van idő erre, bár a játékvezető igencsak kegyes. 47. perc. Csábi fejéről Marozsánig. És vége, azt mondja a játékvezető, én megadtam a lehetőséget, majdnem 2 percet. Ricky McEvoy góljával 1-0 arányra vezet félidőben a Dundalk. Ennyi az első félidőről. Szünet még, és 1-0-ás Dundalk vezetés. Hát meg tudjuk mutatni azt a gólt, nem lesz sok örömünk benne. Szóval McNulty kapta a bedobást. Neki a jobb hátvéd, ballal is nagyon szépen íveli be. A 6-os Hanrahanről lepattant, és Csepregi elegánsan visszahúzta. Pontosan McEvoy elé, aki viszont jól lőtt. Ellentétben sajnos sok honvédlövéssel, amely ide-oda ment, csak épp kapura nagyon kevés. Itt van visszahúzás. Tulajdonképpen Csepregi erősen hibáztatható a gólért. Bármi más csinálhatott volna vele, és ha már egyszer ki akarja emelni a 16-osról, miért nem a szélek felé, miért középre pontosan. No jó, hát innen ugye a tribünről mondják, a kibic okosabb. Itt járt egy úr nálam. Én nem hiszem, hogy a kívánsága teljesíthetetlen lenne, bár sok foganatja nem lesz. Azt mondta, hogy Nyíregyházáról 3 busszal is jöttek, hogy Csehit megnézzék, ugye a Honvédban. És mondjam ezt be, hogy nem mozog eleget. Hát kérem szépen, nem hiszem, hogy a Honvéd öltözőben lenne televízió és hallaná, de miután a kívánságban van némi igazság, Csehi sokkal mozgékonyabban szokott játszani, sokkal jobban támogatja a támadásokat, én elmondtam. Az a baj, hogy most túl azon, hogy rendkívül rokonszenves társaság ez a Dundalki, egy 20 000 lakosú kisváros északra Dublintól, az a Portadown, amelyik tegnap 4-0 arányban kapott ki Szegeden, a jugoszláv bajnoktól, az ugyanannyira, szinte egymás mellett 40 kilométerre vannak egymástól, és mégis egy ország választja el őket, hiszen ez a Honvéd vendége, Dundalk, ez írországi, az pedig északír. De ugyanolyan rokonszenves társaság, és körülbelül ugyanannyira tudnak futballozni is. A teljes igazsághoz még az is hozzátartozik, hogy Írországban a foci nem az első számú sport, hanem az úgynevezett gaelic futball, ez a furcsa elegye a rögbinek és futballnak, és nincs is saját pályájuk, tehát ha albérletbe kibérelhetik a futballstadion, de arra a bizonyos gaelic
futballra 65-70 ezer ember megy ki. Ez a D betű ugye emlékeztet a Dózsára, pedig Dandalki fiú tartja a kezében. Itt pedig a már átörökölt zászlóerdő, átörökölt, úgy érzem, hogy a képernyőről kopírozott mindenféle zászló, de természetesen a Kispest szurkolói ülnek ott. Támad, gyötri az ellenfelet ez a Kispest, de sajnos az átgondolás, a szellemesség és a mozgékonyság hiányzik. Elindulnak, aztán megállnak. Éppen beszéltünk itt róla, hogy Pisont is keveset vállal, visszajátsza a labdákat, holott ő a mozgatója, vagy ő kéne, hogy legyen a mozgatója a csapatnak. Nem látok cserét a második félidőre, legalábbis eddig még. Kimelegítettek a cserejátékosok. Egész biztos vagyok benne, hogy volt mondani valója Mezei Györgynek. Sőt, még mindig Pisontot ott utasításokkal látják el. 14-essel mégiscsak van csere. Váncsa jött ki. Gondolom azzal a szándékkal, hogy a romániai fiú penkés játékos, hogy manapság divatos mondani, talán fazont is szab a támadásoknak. Ott van tehát Negrau, Váncsa, Csehi, Kovács Ervin, Pison, Marozsán, Plókai, Csepregi, Bérci hátul és Vince. Csábit nem látom, tehát ő helyette játszik, Váncsa, ami egyértelmű jele annak, hogy a támadást kívánja Mezei erősíteni. Plókai átment a jobb oldalra, Csepregi leghátul, Bérci, Kovács Ervin, Pison. Az ellenfél nem látott okot arra, hogy cseréljen, természetesen, változtasson. Plókai, Marozsány, Vincéhez. Kispesti bedobás. Plókai kezében a labda. Negrau, na be kéne emelnie. Egy biztos, hogy a totojázást ezek a félprofi ír fiúk nem nagyon tűrik, azonnal belépnek. Marozsán teljesen rossz indítása, Lólesztől Csepregiig juttatja a labdát. Aztán újra Marozsán. Bérci, Negrau nem bír kollal, megint Kovács Ervin, Csepregi, Pisont, Csehi, Csehi még, Váncsa, Vince, Csehi, Csimbe kapta, Meki szerelt, Mekevoja gólszerző, mert firugja előre, Henrehen teszi balra, Eviston, írbedobással folytatódik. Shelley dob. Megint elálcsorog a labdával, Mátsz ezt végigcsinálta. Eviston. Nincs kinn a labda, bár már nagyot nöknek Negraun. Hoppá! Mehet tovább, azt mondja a bíró. Csepregi pedig fölfelé fejeli a magasba. Csehi. Váncsa.
Kovács Ervin, már ott lihegnek a nyakán, de van szabad ember, hát továbbítani kell gyorsan. Pisont, Plókai, egy rossz kényszerítő. Plókai mennyi ilyen eladott labdát küld, ilyen rosszul továbbított labdát. Vince. Kovács Ervin, Váncsa, Negrau, újra Váncsa, bele a dzsumbujba a középre megint. Pisont, Plókai, Váncsa, szélen nincs senki, mindenki belül. Túl hosszú lesz. Kiterelte szépen, ló lesz a labdáért futó Csehit. Negyedik perc a második félidőben. Hanrahan-től pattan el a labda, Pisont, Plókai, Csepregi, tovább, Váncsa. McNulty nagyon keményen megtámadják azonnal a védőket is most már. Plókai mehet át, Marozsán van szabadon, megint egy rossz labda Plókaitól. Bérci, Csepregi. Ő is cipeli, mindenki mellett áll valaki, Plókai a szabad ember. Ez most eljutott Vincéhez, Vince, és szépen, elegánsan, hibátlan szereli Cseli. Kirúgás. Ötödik perc, második félidő. 1-0 a Dundalk javára. Hanrahanig jut a labda. Eviston. Jó cselek. Írbedobás. Egészen reket már Connor. Plókai. Még itt is majdnem cross helyre sikerült adni. Ez jó indítása eléri, de nem Csehinek hosszú. Pison, megint Váncsa, megjátszható volt, de már nem az övé a labda. Sőt, Hanrahan Shelley, McAvoy a gólszerző. Mehet, még mindig az íreké, ezért is mehetett. Vince, Váncsa, Csehi, Pison, újra középütt minden. Hosszú. Szöglet. Pison szögletrúgása. Még nincs vége. Plókai rúgta ellenfélbe. Csehi. Ilyet. Plókai versenyez. Honvéd dobás.
Lókai. Nem meri hossza, most már végre oda Visontnak. Ince. Szöglet. Ebből telik, de hát nem lehet átváltani gólra ebben a játékban. Csak ha álló zörög. Csak ez a gól. McNeil ejti ki, ott az üres kapu, Marozsán 7 méterrel lőtte mellé. Saját játékos társai zavarták egyébként a kapust. Itt kiejti, és a saját játékos társaitól nem tudott hozzáférni. Ez pedig külsővel hova mellé? Még egy kaput oda lehetett volna a másik mellé tenni, és még abba sem megy be. McNulty fejelte tovább. Neki. Neki dob. Lawless szerelik, de már újra az íreké. Brady, McEvoy. Jó indítás McNultynak, csak nem indul érte. Elérette volna pedig. Lókai. Marozsán. Egész hátra kellett jönni a labdáért. Váncsa kapja tőle. Itt a baj. Váncsa hibájából. McNulty. Hírbedobás. 10 perc telt el ebben a pillanatban, 10 perc telt el a második félidőből, 1-0 a Dundalk javára. Csehié. Negrau. Már nem az övé. Váncsa. Kovács Ervin. Csepregi. Csepregi még. Kovács Ervin. Negrau próbálkozik. McEvoy. Hanrahan vezeti rá, és el is megy, Csepregi keresztez. Ismét középütt minden. Csehi. Nincs széle a Honvédnak. Vince jött ki most. Csak jobb széle van, ott oda meg nem megy labda Marozsánnak. Visont, ott van belül Kovács Ervin, jobb oldalon Plókai is megtalálható. Váncsa, hosszú Kovács Ervinnek. Típusos, amit látunk, most már egyre görcsösebben igyekszik a Honvéd, és egyre kevésbé jön össze, hogy úgy mondjam. Már semmi nem sikerül, úgy szólván. Csepregi. Mindenki maga próbálkozik már. Nem indított rosszul Váncsa, Negrau nem indult rá. Megköszöni, vissza is szól. Negrau.
hogy az ő hibája volt. Ez azonban nem igazán vigasz. No. Nem adja Lókainak Gulyás, talán úgy gondolja, hogy több esélye van. Lókai. Marozsán játékba hozható. Megkapta. Befele. Nincs a szélen. Megint senki. Pisant húzódik. Marozsán. A beíveli, nem sokra mennek vele. Lókai. Nem sokkal ment mellé. Nem volt rossz lövés. A 14. perc, második félidő, 1-0 a Dundalk javára. Erre mondják, hogy páncél mellény volt Kovács Ervinen, arról pattant ilyen messze. McNulty. Bedobás. Honvéd. Dobás. Bérci. Lókai. Marozsán. Vince. Hova pattant Vincétől? Pisont. Bérci. Kovács Ervin. Váncsa. Pisont. Kezezés volt. Hát bizony. Körülbelül átérzi az ember, mit érezhet Mezei György. Hiszen onnan a padról nem lehet csodát csinálni. És nem megy a csapatának. De ráérnek, hát persze, hogy rá. Újra dobnak. Igen, nem volt ez egy jó bedobás. McNulty. Némi üggyel, bajjal szereltek, de Pisan már majdnem elveszti. Kovács Ervin. Vince próbálkozott. Csepregi Bérci. Csehi. Halmai melegít itt az oldalvonal mentén. Váncsa. Kinek szánta ugyan? Neki.
Egy szálcsatár van elő. Csehi teszi le, Kovács Ervin. Újra Kovács lába alatt engedi el. Jogos szabadrugás az írek javára. Már jönnének vigasztalni, gyógyítgatni, de meg kell gyógyulnia magától, nem engedi be a bíró a gyúrót. 18. perc. Változatlan az eredmény, az ír csapat vezet 1-0 arányban. Csehit talált el a labda, de éppen ő jön ki, őt cseréli. Kovács Ervin szabálytalanul szerelt. Bérci rúgja ki. Csehi. Kim van? Csepregi. Negrao. Szabadrugást kap. Marozsán áll a labda mögé, a játékvető nem képes a sarkfalat helyére igazítani, úgyhogy kiméri. 10 centi. Ott bizony nincs senki. Hanrahan viaskodik Kovács Ervinnel, és ő dob. Negrao, minden maga, és nem is működik a csel sem. Kovács Ervin. Újabb kispesti dobás. Na, ez kinek ment? Mondom, ilyenkor már semmi nem sikerül. Bérci lábáról megy ki félakban. Bizony. Irtóztató, kínos ülőhely tud lenni ez a kis pad. Hanrahan rángatja át magát a védőkön. 22. perc, tehát most már a mérkőzés utolsó negyede van hátra, hova tovább, és még egy gól a hátrány, 1-0 a Dundalk javára. És ez optimizmusnak kezd tűnni, hogy még van hátrány, mert ki tudja, hogy nem marad-e, ahogy a helyzet alakul, egyre kevésbé alakulnak támadások, csak gyötrelmes próbálkozások. Váncsa.
Jobb oldalt ott van Plókai. Marozsán a szélen, Negrao is emelget. Ah. 4 gólos vezetésnél nem csúnya megmozdulás, de itten várhatóan fölpörgeti, és aztán épp hogy eljut a kapuvonalig a labda. Jócskán rossz irányzékkal. Hát nem így indult, nagyon frissen támadó Honvéd, inkább azt gondolt az ember, hogy mikor jönnek a gólok. Csak az volt a kérdés. Halmai szabálytalanul. Pisont már el is vesztette. Csepregi fejéről kerül tovább, Báncsa, Vince. Csepregi, Halmai, Pisont. Már ott van minden fehér a 16-os vidékén. Egy fehér láb belenyúlt. Plókait látják a képen, az ő térdét gyurogatják, vagy Vádliát. Bérci fejjel. Visszajött Plókai. Bérci jön át. Báncsa egyből szabadul a labdától. Plókai, Csepregi, Bérci. Vince, Báncsa. Mostanig tartott a szurkolók türelme. Fújolnak, fütyülnek. Ezzel nem fogják lendületbe hozni a csapatukat, de hát az is érthető, hogy a türelmük fogytán. Gyermetek hibákat lehet látni. Az íreké a labda. McAvoy, Les. A bedobás után visszajátszott labda már. Kovács. Lókai. Kovács. Pison. Halmai, Halmai, Vince, Halmai, szöglet. Már ülve nem bírják az írvezetők. Mit szóljunk mi? Pison szöglete. Bizony kifelé, bizony Vince Piló, ez talpalás volt. 27., sőt most már 28. perc.
Hanrahan nagyot lökött Bércin, ezért jár a szabadrugás. Kovács Ervin, Lókai, Negrao, jaj, ezt hittem nem lehet lekezelni. Marozsán, Lókai, Kovács Ervin, Pison, mindjárt az ellenfélé lesz a labda. Felezővonalig jutottak vissza. Bérci, Halmai, Váncsa még be kéne adni. Egymás elől, Negrao, Lókai. Inkább nem szólok. Bérci. Szöglet. Pisont. Lókai. Halmai. Lókai. Marozsán. Pisont. Kovács Ervin. Halmai. Mindenki fölpörgeti. Nem is tudom, mit játszanak. Egy helybe Csepregi, Váncsa, kirugás, Vince fejese nyomán. Hát ez most már nagyon-nagyon súlyos kínszenvedés, kétségtelen. Nem nyújt hozzá a kapus. Belül az utolsó negyed órán 1-0-as Dundalk vezetésnél, és ez nagy baj. Na menjél, Negrao! Már nem az övé a labda. Körülményes a fiú és lassú. Csepregitől kerül McEvoyhoz. Hanrahant indítják újra Csepregi. Negrao véti el. Honvéd dobás. Lókai. Pison. Váncsa, Lókai, Marozsán. Ez kié vajon? Lókai. Vince szágulthat érte. Marozsáné. Marozsán.
Hogy kinek adta Bérci, az örök rejtély marad. McNulty. Honvéd dobás. Halmai. Kovács. Pisont. Középütt. Lókai megy érte, de hát ez nem labda. Szöglet. Visszahúzta a hátrafutó Cole mellére a labdát. Arról pattant ki. 12 perc van hátra a rendes játékidőből. 1-0 a Dundalk javára, és amikor az írek a gólt lőték, egy percig nem gondoltam, hogy ez elég lehet. Most már gondolom. Lókai. Hol az az X, mondják már a Honvéd szurkolók. Halmai. Marozsán. Pisont. Bérci. Nem, Kovács Ervin. Kapott egy kicsit hosszú labdát. Csepregi, túlsó oldalon megint Plókai lett volna, de így is még lehet belőle valami. Vince, Váncsa. Plókai elől tette el, igaz, hogy az a kapáslövés még nem biztos, hogy jó lett volna. Ez se gól. Sajnos ez sem ment. Szögletet mutat a játékvezető, vagy sem. Nem. Szabadrúgást a írek javára. Ezt ítélte szabálytalannak. Hogy kirántott vissza kicsodát, azért lehet vitatkozni, de mindegy. A lövés nem volt rossz, de neknél már az első félidőben is, amikor még jobban játszott a Honvéd, mindent védett. 10 perc a hátralévő idő. Halmai. Váncsa. Csepregi jön előre. Vince kap labdát. Meg is köszönhetjük. Nem kellett volna Kolnak kirúgnia. Cserélnek az írek. Miért is ne cserélnének, hiszen idő telik vele. Pödi jön be. Vince. Bérci. Vince. Teli van fehérrel. Csak elakad bennük itt-ott a labda, hát hiába. Most már. Kovács Ervin szerezte vissza. Plókai. Pisont. Marozsán indul, de nem ő kapja, hanem be a dzsumbujba. Itt lehet gól! Kapufa! Gól! Na végre! Az Isten szerelmére! Még ez se tudott egyből bemenni. Negrau! Hát, hogy ennek így kell örülnünk. Pisont teszi előre. Pókai ajándékba kapja a védő hibájából és kapufára. És aztán Negrau estében végre betalál. Szegény védő, még most látni a lassításon, ott fogta a fejét. Murphy. Ó, hát még ilyet.
8,5 perc. 1-1. Kovács Ervin fejeli balra, Bérci talán eléri, Halmait gyötrik meg, Váncsa, csimbe jött a labda, Csepregi, Kovács Ervin, Pisont előtt szabad az út, jobbra kéne tennie, de nem tudja. Kovács Ervin, már belefújt a bíró, igaza volt, bármennyire is fáj. McEvoy a gólszerző, újra ő, McNulty, Halmai próbál szerelni. Írdobás, 6 perc van hátra, 1-1. Ló szemel balra, Selinek. Csepregi, Kovács, Csepregi újra. Nincs megjátszható ember. Halmai rossz labdát ad. Henrehen el is húz. Csepregi már fönnakadt. Váncsa. Vince kapja. Szabadrugás. Meki szabálytalankodott. A 41. percben 1-1-es állásnál. Be lehetett volna bólintani. Kovács Ervin. Mit hagyták ki? Negra újra. Ló lesz, vágja ki. Újra Negrao. Kihúzzák a lábát, tovább mehet Seli. Halmai érte be, Csepregié a labda. Bérc indul meg, Barozsán teljesen árván egyedül a jobb szélen. Váncsa veszi le a labdát. Kinek Váncsa? És még hálásak lehetünk, hogy kirugdossák, mert így legalább a Honvédnél marad a labda. Pisont jön ki dobni. 42. perc, 1-1. Már nem tudja kinek adni. Még talán Váncsa elrúgja. Vince felszabadítja a kaput. A 43. perc kezdődött a második félidőben 1-1-es állásnál.
Megint idegenhez. Kovács Ervin, Halmai. Naváncsa próbál rávinni a védőkre. Negrau próbál érte jönni. Még meg lehet, ha nem engedik. Bő másfél perc van hátra, megnél, mint fáradt öregember. Botorkál a labdáért. Nem is tudja, hova is kell ezt, talán ide nem, de jó, ott is jó lesz, gondolja. Van idő, 2 perc van hátra, és óriási sikerként könyvelhetik el, ha döntetlen az írek. Nem megy senki a labdáért most. Halmai emeli ellenfélhez, Henryan, Kovács Ervin, Pisont. Már nem éri el, majd Váncsa nem is érhet el. Lókai. Marozsán hiába mutatja magát, tényleg elképesztő, ott van egyedül állandóan. Váncsa összekarolt a jobb hátvéddel. Valaki jöjjön dobni. 1 perc van hátra a rendes játékidőből. Negrau. Szöglet. Cseréhez készülnek az írek. Tisztán van belül egy játékosuk. Nem tudta beadni. Henryan. Csepregi. Lókai. Negrau. Ő is fölpörgeti. Hova megy tőle a labda? Csepregi újra. 5 másodperc, ha letelik a rendes játékidő. Onnan már ajándék minden másodperc. Marozsán. Már a 46. percben járunk. 1-1. Halmai. Lókai megy. Váncsáról jön vissza a labda. Vége. 1-1. Boldog öröm, egymást ölelgetik az írvezetők, és mi konstatálhatjuk, hogy nagyságrendekkel jobb képességű csapat véres verítékkel tudott itthon tartani 1 pontot ezen a mérkőzésen. Ezzel együtt azt mondom, hogy ha nem tud tovább jutni Dundalkba ezek ellen, az írek ellen a Honvéd, már pedig ez is benne van a pakliba elég erőteljesen, akkor nincs mit keresnünk a bajnokcsapatok Európa kupája következő fordulójában. Nem tehetünk szemrehányást. Rosszul játszott a Honvéd, görcsösen, erőlködve, könnyen kellett volna győznie. Boldog írek tapsolják meg a közönséget és vonulnak le.